Én tudod, nekem van egyfajta hitem, hogyan én látom az életet, és abban mindenképpen hiszek, hogy amit kimondasz, annak van ereje. És amikor már 800 ember mond ki rád valamit, annak van egy terhe. Ennek van egyfajta súlya az emberen. Szia Laura, köszönöm, hogy eljöttél hozzám erre a kis brunchra. Szia! Én köszönöm a meghívást. Elmondom, hogy miket látsz. Rendszerint én próbálkozom saját magam elkészíteni valamit, és annyira bolond vagyok, hogy olyan dolgokat, amit még előtte soha nem csináltam. Tehát, hogy extra legyen az izgalom. Úgyhogy amivel most készültem, az májpástétom. Úristen, nagyon jól. Kacsamáj és hagymalekvár. Szerintem nem lett rossz. Megkóstoltad? Persze, nyilván kóstolgattam. Szerintem nem lett rossz, de majd te eldöntöd. És ezt te csináltad? Igen, de most már ezt így tényleg így végigviszem mindenkinek, hogy valami újat. Tehát mindig csinálgatok valami újat. Itt nem tudom, raktam le villakés, kanál, bármivel belemászhatsz, de van itt egyébként házi eperlekvár is, meg egy kis vaj, szóval ez így. Nagyon jól néz ki. És a hűtőben van egyébként bolti májpástétom is. Meg még figyelj, megkóstolom, jó? Cuki vagy. Én most ezt mindenképp megkóstolom, mert szerintem úgy illik egyébként is. Meg tök jó illata van, már amennyit érzek, mert nagyon beteg voltam az elmúlt egy hétben. És akkor ezt így rátegyem? Hát vagy mellé. Te nem eszel? De eszem. Légy szíves. Eszem én is, ezzel. Halljunk meg együtt. Igen, egyszerre. De nagyon finom illata van. Szóval nagyon örülök egyébként, hogy újra látlak, mert már nagyon régóta készülünk a mi kis találkozónk, hogy akkor is, hát másfél éve nem találkoztunk, és ez idő alatt rengeteg dolog történt veled is, meg velem is. Másfél éve mi nem találkoztunk? 17 májusában találkoztunk utoljára a Klip-premiéren. Ja, a premiéren tényleg, amikor is eljöttél erre a sztereotípia napra, mert te csináltad a pólót, amit kitaláltunk. Hát nyilván a klip miatt is. Szóval fölismered a ruhát? Felismerem, amikor jöttem, és még mindig nagyon szép, és még mindig nagyon köszönöm. Jól. Hogy vagy most egyébként? Belekérdeztél most. Hát most éppen egy olyan időszakomat élem, ami ilyen nagyon termékeny, hogyha lehet így nevezni. Művészileg, ugyanis már a sztereotípia lemezen is szerző voltam a dalaimban, de erről szerintem sokat meséltem neked annak idején is, hogy ez milyen sok lépcsőfok vezetett odáig, hogy így elfogadjanak a szerzők, szerzőtársnak egyáltalán. Igen. És most már ott tartunk, hogy már gyakorlatilag van egy producerem, Tóth Ádám személyében, aki hangszerel, és együtt dolgozunk, együtt kezdjük el a dalokat ötletelni, de azért a 99%-ában már én írom a dallamát, a dalaimnak, illetve a szövegét is. Na például ez a szövegírás volt nekem egy ilyen hiányzó láncszem szerintem még ahhoz, hogy tényleg önmagam legyek a saját zenémben. Meg mert te nagyon belekerültél ebbe a jó kislány boxba, nem? Aha. Most kezdem úgy ki. Mi a helyzet most ezzel a sztereotípiával? Vagy ezekkel a sztereotípiákkal, amik korábban öveztek téged? Hát azt gondolom, hogy ezzel egy életen át kell élnem és küzdenem, de talán ez rossz kifejezés, hogy küzdeni. Igen. Szóval volt egy idő, amikor például ez a sztereotípia dal is született, illetve a kampány, amikor úgy elegem lett ebből, de akkor még küzdöttem ellene. Hogyha őszinte vagyok, igen. Pedig azt beszéltük, hogy elengedtük és... Igen, akkor, de azután tudtam. De hogy az előzmény, az mindenképpen egy ilyen csalódottság, egy düh, egy ilyen el nem fogadás, és mégis elfogadásra vágyás volt bennem. És aztán ez az egész dal, az időszak, az a kampány, ez engem nem arra, vagy nem egy olyan álláspontra jutottam, hogy na most akkor elértem, amit akartam, hanem ez inkább belülről egy ilyen pszichológiai fordulat volt, hogy oké, ez van, igen.
soha nem fogom letagadni azt, hogy honnan jövök, mindig is büszke leszek arra, hogy aki az én apukám, az anyukám, ahonnan érkeztem. Én nem effektíve nélkülözésből érkezem az énekesi pályára, de azt gondolom, hogy ez nem arra predesztinál, hogy én nem tudok művészetet alkotni ettől függetlenül, és hogy ez nem őszinte. Tehát itt értek egyébként az első kritikák, tudod, hogy már általában egy megasztár vagy egy tehetségkutatónak az volt a lényeg, hogy az emberek sztoriát göngyöli fel, és hogy a nagyon nagy mély szegénységből a nagyon nagy siker felé érkezik meg az ember. És ugye az én esetemben én nem voltam effektíve mély szegénységben, akkor én nem is tudom, akkor nekem nincsenek is olyan igazi mélységeim ezek szerint. És valahol egyébként én útközben kaptam meg a mélységeket az élettől, meg úgy sok olyan dolog van, amiről nyilván nem beszélek, mert nem akarom azt, hogy nem akarom kiadni az életemnek azon részeit, de szerintem az ember mindig megkapja más úton azokat a tanításokat. Csak kérdés, hogy vevő vagy a tanításra. Azt mondhatjuk egyébként rád, hogy te egy vagyonos nő vagy? Hát azt mondhatjuk szerintem rám, hogy én egy nagyon-nagyon szerencsés vagyok olyan szempontból, hogy szabad vagyok, hogy én osztom be a napomat, én tudom, hogy mikor megyek stúdióba, hogy mikor akarok edzeni menni, nyilván az interjúk, vagy a rádiós interjúk, vagy a tévés interjúk, azok nem tőlem függő dolgok, ezért alapvetően ezt a szabadságot megkaptam, és ezért nagyon hálás vagyok. De nem ülök otthon a fenekemen, és nem ülök a babérjaimon, mert például múlt héten nagyon-nagyon beteg voltam, és 2 fellépésem is volt, és nem is jutott eszembe, hogy bármelyiket is lemondjam, azért beteg vagyok. Tehát, hogy ez most csak egy példa erre, de azt gondolom, hogy ha nekem a céljaim, amik bennem vannak, és a szívemben megszülettek, azokért kőkeményen vagyok képes harcolni, és én azt gondolom, hogy azért nem mondhatjuk azt, hogy én egy vagyonos nő vagyok, azt mondhatjuk, hogy az én édesapám abból, amit megteremtett, nekünk szeretne egy olyan elindulást biztosítani, amit szerintem minden ilyen szülő próbálna biztosítani a gyermekének. De ezen felül nincs Louis Vuitton táskám, és nincs Gucci csizmám, és nem is nézlegetek egyébként ilyeneket, mert valahogy még ez bennem így nem nincs bennem. Én el vagyok egynél sokkal olcsóbb dolgokkal is, hogyha lehet így fogalmazni, de szeretem a szép ruhákat, szeretek különleges dolgokat vásárolni, vagy szeretem a tisztaságot magam körül, imádom az állatokat. Ez is egy tök nagy szabadság, hogy pont meséltem most neked, hogy lett egy kiskutyám, és ennek most tök örülök, nagyon boldog vagyok. A macskám mellé, aki annyira nem örül szerintem ennek, Manyika. Hát ő kb. Úgy nézett arra a kis élőlényre, mint valami, nem is tudom, egy ilyen ufóra, hogy úristen, te mit csinál? Kit hoztál te ide hozzánk? Úgyhogy én azt gondolom, hogy én azt az áldást, mert én ezt úgy szoktam felfogni a saját életemben, amit mondjuk az édesapám biztosított számunkra, semmiképpen nem eltékozolni szeretném, hanem egyfajta szabadságként tudom megélni azt, amikor ő még segített nekem, de még egyszer mondom, hogy én azért a saját lábamon állok, tehát én egy dolgozó nő vagyok, énekesnőként mindenképpen. Igazából oda akartam kiukadni, hogy mennyire érzed azt, hogy a vagyon az egyfajta felelősséggel is jár. Mindenképpen. Ez mennyire öleli körül a te mindennapjaidat is adott esetben? Hát nagyon, az édesapám minket nagyon ügyesen és okosan nevelt szerintem, mert tehát akkor elmesélem így nagyjából, hogy te is lásd, de szerintem mi már ketten beszéltünk erről, hogy amikor én kicsi voltam, mi egy panel albérletben éltünk, és már oda született a 2 húgom, az Abi és az Ozi. Egy szobában voltunk egyébként, mind a 3-an, és onnan tudtunk sokkal később elköltözni az első családi házunkba, ugyanis ahhoz, hogy az édesapám elinduljon, minden család minden vagyonára szüksége volt. És nagyon sokáig tartott ez az időszak, biztos, hogy a szüleimnek ez egy kemény és nagy próbatétel volt, akár kettejük kapcsolatát tekintve is. És innen indult el az, hogy aztán lett a kicsit nagyobb cég, és aztán talán egy olyan 8 évvel később épült meg az a nagy cég, ami még most is van, és ahol egyre jobban most már tudnak terjeszkedni. És mi soha nem tudtuk azt, hogy milyen anyagi körülmények között vagyunk, mi csak azt érzékeltük,
hogy mondjuk az, hogy a boltban megvehetjük a borjumányast, az akkor azt megvehetjük, és nem kell kiszámolni, vagy kicentizni, vagy ilyesmi. De, vagy mondjuk a születésnapomra megkaphattam az áhított retrofarmert, meg a nem tudom milyen cipőt, sportcipőt, és akkor ezek ilyen alkalomattán voltak, de nem az volt, hogy minden héten mehettem, és akkor shopping túra, meg ilyesmi. Tehát minket nagyon ügyesen nevelt ilyen szempontból édesapám, de én a mai napig sem tudom azt, hogy ő mennyire sikeres abban, amit csinál. Én csak látom őt, mint embert, mint édesapát, mint üzletembert. Nekem ő egy példakép. És mint nő, vagy makulátlannak kell lenni, mert ezt keresik az emberek, egy tökéletes lényt, egy unikornis, vagy igen. Nagyon a legaljának egy ilyen kukapüfölőnek, és akkor... Ez jó. Igen, de tényleg, ha belegondolsz, igen, mert ami olyan, hogy ilyen is, meg olyan is, egy kicsit kiteszem a cicimet, de mégse, de mégis Szűzi vagyok, Britney vagyok, és még Szűz vagyok, az már nem működik ma. Vagy nagyon felülről ütöd meg a mércét, és tökéletes vagy, és hibátlan, és fedhetetlen, vagy nagyon alulról, de akkor mindent ki kell pakolni. Na de a médiát nem tudod kizárni. Hát amennyire lehet, én próbálom mégis magam kizárni. És lehet? Nem. Mert ha meg elzárkózol, akkor meg kreálnak sztorikat. Igen, de azért... Hát ahogyan én mondjuk belekerültem eleve a médiába, az nagyon-nagyon régen volt, még egy kapcsolat miatt. Ja, igen. És én azt utáltam. Mert én mindig azt gondoltam, hogy ha én valamikor bekerülök egy újságba, annak legyen súlya. Az ne az legyen, hogy én csak valakinek a valakije vagyok. Beszélgessünk egy kicsit a divatról, mert erről még nem beszéltünk. Hogyan állsz te most a jelenlegi, nem is tudom, magyar divat élethez? Tudom, hogy bori ruhákat is szoktál viselni, néha tőlem is, nem tudom kinek, talán bódis-bogi ruháit is, igaz? Igen. Bogival egyébként dolgoztam többször is együtt, és egyszer egy videoklipemben, és az Úgy szájba ő csinált nekem egy nagyon szép ilyen, az még az angyallány image volt, és oda egy ilyen nagyon izgalmas, rojtos ruhát volt, illetve a Benesmitával dolgoztunk mi sokáig együtt, meg hát most is egyébként az Anita nagyon-nagyon kedves velem, mert ha olyan megjelenés van, hogy ez a nagyon nagy estély, akkor én szeretem az ő ruháit. Azért szeretem egyébként, mert megtalálod ugyanúgy az ilyen merész, bevállalósabb darabokat, de van a visszafogott stílus is. És akkor úgy, ha éppen amilyen hölgyre adja rá ruhát, akkor ő azzal így tud azonosulni. De sok divattervezőt nézek egyébként, tehát én azért így szoktam nézegetni az új kollekciókat éppen, hogy mikkel jöttök ki, mert hát most mondhatom ezt, és szeretem a videóklipekben azt, hogyha így felhasználhatok egy-kettőt, mert akkor nem az van, hogy a Zarából, vagy a H&M-ből, vagy a nem tudom honnan hozol. Egyébként hozzáteszem, hogy én szeretem azokat a dolgokat, tehát én hétköznapjaimban abszolút el vagyok ilyen ruhákban is, de amikor mondjuk van egy fellépés, vagy egy videóklip, ahol még te is, mint szponzor, vagy nem is tudom, te is, mint modell tudsz valamit visszaadni annak a magyar tervezőnek, akinek a munkája van abban a ruhában, akkor én azt gondolom, hogy ez tök jó dolog. Ja, és Szegedi Katával is. Na. Tényleg, vele is dolgoztunk együtt, most, hogy így gondolkozom. Ő pedig egy Vivakomát ruhát készített nekem. Na, most már így összeáll a kép szépen, ahogyan pörgetem vissza. Szóval azért sok nagyon tehetséges tervezővel tudtam együtt dolgozni eddig is. Na de, hogy én alapvetően, mivel ha megnézed a Facebook vagy az Instagram profilomat, én nem vagyok egy másik brand reklámozója, én nem vagyok egy influencer, mert én nagyon ragaszkodom ahhoz, hogy én énekesnő vagyok. Most már látom azt, hogy nyitni kell valamilyen szinten. Ez egyébként pont az elmúlt időszakban fogalmazódott meg bennem, hogy azért kellene valamilyen szinten mégis nyitni afelé, hogy kikkel szeretnék együttműködni, de nem gondolom azt, hogy reklámozni szeretnék bárkit is ennek ellenére. Szóval, hogy ilyen zaklatásig nem ment el soha. Volt olyan, hogy kaptam, nem tudom, hajbalzsamot, stb. De én nem teszem ki. és akkor egy idő után, tudod, ez így megszűnik létezni. De még egyszer mondom, hogy azért ez nem feltétlenül jó üzletpolitika, amit én csinálok, csak én nem szerettem volna elaprózni magam, mert volt egy idő, ha visszaemlékszel, amikor mindenki mindent kitett,
és köszönöm ennek, és köszönöm annak, és nem tudom, és én ebben nem akartam részt venni, mert úgy gondoltam, hogy attól az én értékem nem nőni fog, hanem csökkenni, mivel én énekesnő szeretnék maradni, és nem egy ilyen reklám arc. Meg nyilván hitelesnek maradni, hiszen hogyha kiposztolod ezt a, nem tudom, hajbalzsamot, majd azt a hajbalzsamot is, hogy milyen csodálatos, most csak egy béna példa, de akkor hogyan maradsz hiteles? Kicsit eladod magad, egy kicsit itt is, egy kicsit ott is. Az egyik legdurvább, egyébként most így eszembe jutott, az, hát tudod te is, hogy én sokat küzdködöm így azzal, hogy formában legyek. Most egyébként viszonylag jól érzem magam a bőrömben, de azért volt időszak egy betegség, vagy egy ilyen állapot miatt, azt te tudod, hogy nekem volt pajzsmirigy alulműködésem, ami most már nagyon jól működik. Tehát én azért a testemmel nagyon sokat küzdködtem, és most is sokat dolgozom rajta, de ez is majd mindegy, rátérünk, hogy ez is tök sok számít, az, hogy belülről hogy állsz ehhez a dologhoz. És lényeg a lényeg, hogy volt egy ilyen lehetőségem, hogy én valami bogyót reklámozzak, és mindenféle címlap, és reklám, és nem tudom mi. De hát azért alapvetően erre nem egy énekesnőt szoktak felkérni, hanem mondjuk egy valóságshow sztárját kérik fel. És meghallgattam, mert én egyébként az tulajdonságom, hogy élből soha nem utasítok el szinte semmit, hanem mindig szeretem meghallgatni, hogy mi az ajánlat. De hát ezt amikor így elképzeltem magam ebbe a szerepbe, és akkor még ilyen bikinis fotó, meg olyan bikinis fotó, meg nem tudom, hát mondom, úristen, de hogy is, én ezt nagyon nem szeretném. No, az volt egy kicsit ilyen erőszakosabb megkeresés, és aztán láttam is, hogy egy valóságshow sztárja lett végül a brand arca, a brand új arca, és azt gondolom, hogy ők viszont tökre jó reklámarcok egy ilyen cégnek, mert az, akit kiválasztottak végül, látszott, hogy nagyon hitelesen csinálja, nagyon szereti ezt. Nekem például az első kérdésem az volt, hogy akkor ezt most kipróbálta ki, mert hogy én azért is, tehát csak hogy elmagyarázzam, mert amit én képviselek, és kiteszek, és hiszek abban, vagy reklámozom, abban nekem hinnem kell. Hát én tudnom kell, hogy ez milyen hatással van kis Marikára, ha beveszi azért, mert látja, hogy én ezt reklámozom. És hát teljesen kikerekedett szemekkel néztek rám, hogy hát ez még csak most kerül forgalomba. És mondtam, hogy jó, akkor ezt így és most nem. Tehát itt is, ami visszatér, ugye ugyanaz, hogy amit képviselsz, abban hinned kell, és abban benne kell, hogy legyél. És talán ezért sem baj, hogy engem eddig elkerültek ezek a brandek, vagy bármiféle márka, hogy én reklámozom, mert majd most talán jönnek olyanok, akikben én is hiszek, és tudunk hosszú távon mondjuk együttműködni. Te szoktál divatbemutatókra járni? Nagyon ritkán. De azért, mert ritkán hívnak, mert kevésbé működsz együtt tervezőkkel, vagy egyébként is ritkán jársz eseményekre? Olyan érdekes, hogy egyébként szoktatok hívni, mert te is nagyon sokszor hívtál. Én igen, mert én szeretem. Igen. De amúgy nem csak te nem csak mint énekesnőt hívlak, hanem mint barátot is, és ezért az nagyon más. És azt gondolom, hogy most vagyok egy olyan folyamatban, amikor is rájövök azokra az egyéb felületekre, ahol tudom reklámozni a zenémet, ahol tudom önmagamat adni, ahol nem szorulok arra, hogy más mondja meg, hogy mit csináljak. Életemben először visszautasítottam egy TV-show műsort, ahol nem énekesnői minőségben szerepelhettem volna, és ez egy nagy lépés volt nekem, mert mondom, amikor nekem azt javasolják emberek, hogy de ez segít, mert ez felület, mert ez főműsoridő, nem tudom, de én megmondom őszintén, hogy nekem nagyon sokszor volt, hogy én utáltam ott lenni ilyen bizonyos műsorokban, mert én annyira nem lehettem önmagam, és annyira kell szórakoztatni az embereket. Igen, de mi az, hogy kell? De nagyon sokan bolondot csinálnak magukból. És pont a minap azon gondolkoztam, hogy korábban ugye voltak a celebek, akik jöttek a realitykből, és voltak a sztárok. És a celebek próbáltak felnőni a sztárokhoz. Most pedig az van, hogy vannak ezek a reality celebek itt, igen, és a sztárok próbálnak lemenni hozzájuk. Igen. De miért? Könyörgöm. Tehát tényleg ennyit ad, hogy ott vagy, ott van a nem tudom melyik bulvár magazinban. Én azt gondolom, hogy talán azoknak a sztároknak, akik tényleg tehetségesek és tényleg értéket képviselnek, nem lenne szabad ilyen szinten eladni magukat. Tehát már
nagyon sokan bekapcsolom a tévét, nem is tévézek egyébként, de ha mégis bekapcsolom, akkor biztos, hogy valami reality megy, és ott vannak az ismert emberek, de az egész műsor ilyen fenekünk és környéke téma. Még akkor is, hogyha az nagyon kultúrátra van beállítva, hogy hú, mi most főzünk. Igen. Na jó, csak az a helyzet, hogy, és most itt tényleg a magánéletemet tekintve szeretném ezt elmesélni neked, hogy azért ennek van egy borzasztó nagy hátránya, hogy te folyamatosan pellengére vagy állítva, és folyamatosan csámcsognak a magánéleteden, mert azt elolvassa 800 ember, és az a 800 ember elkezd ezen csámcsogni, mondják, és én nem tudom, hogy ennek van egyfajta súlya az emberen. Én tudod, nekem van egyfajta hitem, hogyan én látom az életet, és abban mindenképpen hiszek, hogy amit kimondasz, annak van ereje. És amikor már 800 ember mond ki rád valamit, annak van egy terhe. És én pontosan ezért éreztem azt például tavaly tavasszal, hogy most innentől kezdve én veszek egy nagy levegőt, és te vagy az első egyébként, akivel így ilyen hosszabb interjút most így csinálunk, mert én sehova semmit nem mentem el nyilatkozni, még a dalomat sem mentem el promózni, mert annyira elegem lett a bulvár médiából. És én azt mondtam a menedzseremnek, hogy se ki, se be. Nagyon köszönöm, Laura, hogy eljöttél, és végre másfél év után újra találkoztunk, mert annyira vártam ezt a beszélgetést, és nagyon boldog vagyok, hogy összejöttek, és itt voltál. Én is nagyon köszönöm, tök sok jó gondolatot megosztottál velem ma is, mint máskor is, de azért még eszünk egy kicsit, nem? Hogyha leállok a Úgyhogy köszönöm, hogy elhívtál. Én is.